Szép jó hajnalt mindenkinek. Thorin vagyok. Ez pedig az Operencia folytatása az ellopott nappal. Sajnos egy rövid szakasz az elveszett, mert egy ponton egyszer csak teljesen meghalt a gép. Nem tudom, hogy a játék volt a hibás, vagy egyéb, de abszolút halállal megpusztultunk, úgyhogy azért óvatosan. Itt talán egyszerűbb, ha elmegyek. A kereskedőhöz való úton jutottam be a következő pöttyhöz. Na, hol is vagy? Itt. Ugye volt a semmibe lebegő cumó. Ezhez az oszlophoz lehet oda menni, a fejét kijelöljük, akkor föl lehet rakni rá a fakoronát, amit korábban megtaláltunk, és be tudunk ide jönni. Néhány dolgot találunk, fát, ilyesmit, és egy hatalmas üstöt, amit ha visszaviszünk a valamelyik tűzhöz, bármelyik tűzrakó helyhez, akkor lehet használni, mint recept készítő, ami egy viszonylag egyszerű, de jópofa puzzle-höz vezet. Nem tudom, hogy meg tudom-e mutatni. Nem, mert már mind a kettőt meghasznált. De meg tudom. Leírást ad, némi fejtörőt, hogy hova, mikor, melyiket, és az alapján ki kell találni. Itt van egy 4x4-es mező, amiből ki lehet válogatni a megfelelő elemeket. Ugye azt mondja, hogy használd a gyógyítót elsőnek, és az antibiotikumot a másodiknak. Első, második gyógyító, antibiotikum. Petál és fieldet ne rakd az utolsó helyre, és az nem lehet az antibiotikum. Ez ugye jelzi, hogy ide kell rakni őket, és még mondja, hogy gyökeret és woodland forrást kell használnunk, akkor az kiadja a másodikat. Ugyanígy a másiknál, a cherry bombnál. De hát valószínűleg még találkozunk ilyenfajta feladatokkal. No, hát ezután felrobbantjuk a sziklát. Miután itt már jártam, ugye itt tudjuk, hogy mit fogunk tenni. Lássuk. Oh, I'm looking forward to this. Remind me to cover my ears next time. Let's hope there is no next time. The water flows quite nicely now. We have a tree to talk to. Most irány vissza a fánkhoz. Dumcsizni vele. Enjoying your new water supply? Yes. But again... Wait. Let me guess. It is not that simple. Correct. What now? Something holds my roots in place underground. I cannot move them. I require your assistance. Where do we go? Go east. You will see for yourself. East it is. Haladjunk. Keletnek. Találunk egy When they gödröt. reached the shore, a remarkable, yet all too familiar sight swished and swirled before them. A hole in the lake? Is your friend here, Yorshka? Back for more, I see. Yet another familiar sight presented itself. This time recognizable to only one in the party. This is the man who stole the amulet and knocked you out just before we met. Light on details, but not inaccurate. The name is Sebastian. Perhaps you care to enlighten them further, Yorshka. Of course. But
You look like you have more pressing matters to discuss. No less pressing than during our first encounter. But my personal quest could use the assistance of your companions if they're willing to hear my story. This is all very strange, but I'm curious. You were the symbol of the 7 tribes. Your story greatly interests me. Fair warning, it starts with a Taltosh. It does. A very wise Taltosh named Gunsel, who once served Attila himself. I met the Taltosh years ago during his legendary travels across Operencia. During my time with him, Gunsel had a vision of destiny. My destiny. He told me my purpose, to secure the sword of Attila and deliver it to the one who brings light into the darkness. In great battle, this chosen one will lead us. With the Sun King's disappearance, I fear this battle is nigh. The Sun King? Nopkirai is his real name, said to be the personification of the sun itself. In fairy tales of the old faith. True. By day, he mounts his mighty silver-haired steed to leap across Operencia, offering light from dawn till dusk. At night he rests, sometimes taking human form to visit this middle world himself. The Sun King is very real, and because you brought it up, young knight, tales of fairies are very real too. So you're saying this prophecy has led you here many years later? Which just so happens to be the same place we're headed to free a talking tree. Convenient. Sounds like the will of the gods to me. I have reason to believe this is the tomb of Attila. And within it I hope to find his sword. Will you join me then? No. You will join us. Ha ha ha! Very well then. Do lead on. Remek. Gyorsan öltöztessük föl. Mert jár neki azért némi felszerelés, van bőven. Egy egész jó kardot hoz magával. No, hát itt pusztult meg legutóbb. Lássuk, hogy ezúttal szerencsésebbek vagyunk. Na, eddig úgy látom, igen. The companions entered the tomb with an optimistic sense of wonder. It did not last. With no warning, an unseen foe slammed the door shut behind them. And then, silence. Pure darkness. We're going to die in here. But then... Well, at least we won't die in the dark. Remek. I've not seen a keyhole shaped like an arrow before. Curious. Don't look at me. I don't have that key. Oké, lássuk. A spirit haunts us. A female spirit. Not Attila. Look, straight ahead. Could it be? Nem ezt vártuk. Ó, egy pihenőhely. Kristályt nem lehet begyűjteni. You are correct, Yoshka. This is not Attila's tomb. This is where he buried his own sun, moon, and stars. Queen Reka. I have no doubt. And she's already introduced herself to us.
That's not all that concerns me. Oké. Vajon csatlakozni fog? This warrior skeleton looks formidable. I'm glad it's not trying to kill us. Call him Und, and he very likely will. Why are you keeping us waiting then, Ond? Get on with it. For a place never meant to be visited, they sure put some time into these elaborate door dial systems. Oké. Ha ezt olvasod, mindjárt meg fogsz halni. Ilyen kedves szöveg. Ó, elótöhetem. Huba, stb. There can be no doubt. This is not only the tomb of Queen Reka, but also of 4 of the 7 great chieftains. They are seated around us. I know this is difficult for you, Sebastian. Just as I know what must be done at any cost. Now, onward. We look upon the remains of Tohotum, a great chieftain of the 7 tribes. I enjoyed viewing his sorcery in my youth. I hope not to see it in action once more. Úgyis tudjuk, hogy mindegyikkel meg fogunk küzdeni. Skeleton archers confound me. How do they aim with no eyes? Alas, Tosh, he could bullseye anything while blindfolded. I'd like to stay on his good side then. Pleasure to meet you, Tosh. Oh, hello. It's Olfa's root, covered in some sort of mystical fungus. Let's remove any we see down here. Yes, all this talk of ghost queens. I almost forgot about our friend, the Persnickety Perennial. I'm strong, but not strong enough to open this door without a key. Hát akkor mire vagy alkalmas? Na. Próbáljuk meg hátulról meglepni. Your loot better be worth this. Ouch. Ó! Ja, remélem nem kell elpazarolni. Jó. Úgy vélném, hogy May your soul find rest in the afterlife. villámgomba. Köszönjük.
Well fought. Oké. Egész gyorsan fogynak, hogy úgy mondjam. De nem elég gyorsan. Egy charging, meg egy másik charging. Melyik? Oh, that one seems so nice. What a waste of life. Na, hát nem túl szimpatikus a kis villámló bogyó. Még egy gomba. Egy kulcs. Hát eddig nem sok. De ott egy ajtó. Lássuk, hogy ki tudjuk-e nyitni a kulcsra. Jap. Oh, hello. Tüzes repülőkoponya, minden oké. Nem sikerült meglepni a tüzes repülőkoponyát. Triumph! Ouch. Not funny. Kicsit gyógyuljunk. Azt hiszem lassacskán pihenni kell majd. Tűzre felteszem immunisja. Reméltem, hogy ki tudjuk ütni, de nem. It is done. Szedjünk ki. Hát nem a legszebb körünk volt, na. Maradjunk ennyiben. Valamelyik találja már el. Sometimes I wish I excelled at things other than taking life. No. Minőségi pajzs, azt hiszem. Felteszem, valahogy át lehet majd jutni egyszer oda. 2 doors, 1 dial. How do we get into both?
Ez sehova nem vezet. Egy újabb bogyóka. Meze, allow me to push you through that small hole. It will hurt, but I feel it will lead to riches. I'd rather we pursue another option and come back later. Yushka, allow me to push you through there. Meze is right. There will be another option. Oké. Túl egyszerű lett Who volna. wants to see a magic show? Alapvetően mindenki. Kicsit gyógyíts. Kezdünk elég gyér állapotba lenni. Lehetett volna szerencsésebb. Kezdünk nagyon nem jól állni. Melyik a gyógyító ez? Jó, azt hiszem ezután pihenni kell mindenképpen, ha akarok, ha nem. Legalább jól leszette. Egy kis félelem. How rude of me. I never caught your name. 1 HP. 1 HP múlott. Anything worth stealing? Azért megúsztuk. 3 pengéjű tör. Na, azt hiszem itt az ideje, hogy megkeressük a pihenőhelyet, most, hogy van itt egy hold. Even with no sky above us in a haunted tomb, the moon continues to taunt us. No, kint volt egy pihenőhely. Hát túl sok teteje nincs, úgy vélem a másik útnak, ha egyszer úgyis ott van a gyökér. Hát azt hiszem ezt megoldottuk. Ezt az irányt. Itt a pihenőhely. Csak az a kérdés, hogy kint random ránk ugrik-e valamelyik a 4-ből. Vagy azt megvárja, vagy azzal megvárja a játéka. Az opciót, hogy körbejárjuk a cuccot. No, egy ott még van. Meg nyilván ez a sokadik mellékág. It's rusted, but I'd recognize that longsword anywhere. Do stay and rest, Chieftain Uma.
Oké. És nem túl meglepő módon egy újabb ajtó. Aztán innen folytatjuk legközelebb. Pihenünk, alszunk, mentünk. Mára ennyi. You said your name is Sebastian, right? As in Sebastian the Dragonslayer? Heard the tale, have you? Alas, young Busy, I have never slain a dragon, but that story is very much about me. Father told me that story. Sebastian killed several dragons. Didn't one of them have 10 heads? 12, but I don't mean to brag. You just said you didn't kill any dragons, old man. How could you possibly justify any bragging? Simple, really. Believe it or not, I too was once a very young man. I don't. Almos, the great chieftain of the 7 tribes, took a liking to me and invented a story adorned by all with me as the central character. This was all shortly after Ottila's legendary triumph over Thade, which captured the imagination of every aspiring child who saw himself a warrior one day. So a story invented for you gained popularity and made its way through Operencia. Interesting. Yes, it is interesting, but also a little disappointing. I was hoping there really was a Sebastian the Dragonslayer. With any luck, young Meze, you will help me find the sword that slayed the greatest dragon of them all. Az is valami. Pihenjünk. Mentsünk. És folytatjuk innen legközelebb.